Üdvözöllek az internetes kommunikáció világában. A következő néhány percben átfogó tájékoztatást fogok adni arról, hogy milyen irányt vett az online videótechnológia. Sokan közülünk, beleértve engem is, szeretünk otthonról dolgozni. Az elkövetkezendő 10 percben bemutatom az egyik legnagyszerűbb valaha létrehozott otthonról végezhető tevékenységet. Egy olyan a világon mindenki számára vonzó terméket és egyedülálló lehetőséget, melyet az emberek világszerte szeretnének és tudnak is hasznosítani, nem csak az üzleti vállalkozásaikban, hanem a magánéletükben is, mert egyszerűen szükségük van rá. Lássunk is hozzá. Mindannyian tudjuk, hogy a technológia fejlődése életünk minden területét felgyorsítja. Például gondoltál-e már arra, mi történik az interneten egy perc alatt? Itt van néhány számszerű tény, amin érdemes elgondolkodni. Percenként 1,3 millió videót tekintenek meg a YouTube-on, 370 000-en regisztrálnak és jelentkeznek be új felhasználóként a Skype-ra naponta, napi szinten 6 millió Facebook oldalt tekintenek meg. Egészen elképesztő. Képzeld csak el, mennyit lehetne profitálni ezeknek a tevékenységeknek csupán a töredékéből. A leggyorsabban fejlődő szegmens a technológiában ebben a percben a videokommunikáció. Csupán 3 év alatt a videokommunikációkhoz kapcsolódó technológiák 5 milliárd dolláros nyereséget termeltek. Újabb egy év elteltével az eladások meghaladták a 10 milliárdot, ebben az évben pedig a 100 milliárdot is elérik, és ennek a tendenciának még úgy tűnik, sokáig nem lesz vége. Több mint 30 milliárd videót néztek meg az interneten a múlt hónapban, ezen belül 15 milliárdot, tehát a felét, valamilyen mobil készüléken keresztül. A Huawei meg fogja szerezni ennek a nagyon gyorsan növekvő üzletágnak az 1%-át, és nagyon hamar dollármilliárdos haszonra tesz szert. A Huawei 2007-től az online kommunikációs eszközök egyik vezetőjévé vált. A 3 legfontosabb videó streaming alkalmazás fejlesztőjeként a cég programozói csapata élen jár az új technológiák fejlesztésében. Fontos és ismert cégcsoportoknak dolgozott ki megoldásokat, mely technológiákat mindennapi használatú programokba építettek be az egész világon. Az elsők között jelent meg a piacon a videokommunikációs szolgáltatásaival, ezért ennek a szegmensnek az egyik úttörőjének számít. Mi sem bizonyítja jobban a professzionalitást és a megbízhatóságot, mint a partnerek által nyújtott referencia. Több mint 100 országból vannak a cégnek ügyfelei. A Huawei több mint 2000 üzleti előfizetői között tudhatja a Procter & Gamble, a Johnson & Johnson, az American Express vagy a United Airlines vállalatokat, de felhasználói között vannak az Egyesült Államok kormányhivatalai is. Nagyon fontos a stabil, tulajdonosi vezetői háttér, mely a vállalatunkat ebben a tekintetben is kiemeli a versenytársak közül. A cég alapítója és elnöke Bill Starkey úr több mint 30 éves marketing és üzleti fejlesztési tapasztalattal rendelkező topvezető. Olyan befektetőink vannak a háttérben, akiknek komoly érdekeltségeik vannak ismert és nagyon elismert internet technológiai vállalatokban. Például a Michael Sciat úr, az a fejlesztőmérnök, aki a mikrochipet kitalálta és megalkotta, vagy a Rod Kenyon úr, aki a legnagyobb számítástechnológiai céget, a Compaq-ot a 80-as években megalapította és óriási világsikerre vitte. Biztosak lehetünk abban, hogy ilyen vezetőkkel és tulajdonosokkal a háttérben a Huawei-t hamarosan a legismertebb internet technológiai cégekkel fogják egy lapon említeni. Egy forradalmian új, de könnyen kezelhető kommunikációs megoldást kínálunk a konkurencia árainak töredékéért. A Huawei technológiailag vezető szerepet tölt be a piacon, és igen sok elismerést kapott a világ több pontján jelenlévő felhasználóitól. A vállalat a jövőben egyesíteni fogja a legújabb videokommunikációs technológiát, a videómegosztás és a közösségi hálózatok által kínált kapcsolatteremtés lehetőségével. Ez a győztes kombináció. Erre van csak igazán igény a piacon. A jó hír az, hogy mi már rendelkezünk egy ilyen megoldással, ráadásul a cég partneri lehetőséget kínál akár átlag emberek számára is, hogy megossza nyereségét azokkal, akik segítenek népszerűsíteni termékeit. A lehetőség, hogy akár korlátlan bevételre tegyél szert, a Huawei-nál példanélküli. A Huawei a kommunikációs piac első számú videó e-mail rendszerének birtokosa. Elsőként jelent meg egy ingyenesen személyre szabható videólevelező technológiával, mely azóta is a legegyedibbnek van nyilvántartva. Korlátlan tárhely biztosítására képes a videóink számára, melyeket egy webes felület segítségével, webkamerával elkészítve, saját gépünkről feltöltve, vagy videókönyvtárból megjelenítve el tudjuk juttatni bármilyen internet szolgáltató által biztosított e-mail címre. Biztosítunk egy videó e-mailen alapuló automatikus hírlevél-küldő szolgáltatást is, mely segítségével a saját weboldaladra feliratkozó érdeklődők felé tudsz nagyon profi módon, akár egy évre előre beprogramozottan, kampányszerűen tájékoztatókat, ajánlatokat, reklámokat vagy képzési anyagokat eljuttatni videók formájában. Lehetőség van a cég által biztosított profi módon elkészített figyelemfelkeltő hátterek használatára, személyes
és üzleti témákban egyaránt. Akár 5 darab egyenként 20 perc terjedelmű videót is el lehet küldeni egy videóüzenetben. Van hozzá névjegykártya funkció és YouTube, valamint Facebook integráció. Itt látható néhány példa, mely a személyességet és a figyelemfelkeltést érzékelteti. A szöveges e-mailek már elavultnak számítanak. A videóüzenetek egyszerűen használhatóak és kifejezőbbek. Kommunikációnk 70%-a testbeszéd, arckifejezésünk, hangunk tónusa többet ad vissza, mint a leírt szavak értelme. Mindenki szeret videóüzenetet kapni. A videó e-mailek szükségesek az üzletedhez. Marketinges kutatások kimutatták, hogy a szöveges e-mailekre csupán 1%-ban válaszolnak, míg a videóüzenetek 10%-ot produkálnak. Ez egyedülálló. Minden üzletembernek használnia kell a videómailt a jelenlegi és jövőbeli partnereikkel való kommunikációra, ha üzleti előnyre kíván szert tenni a konkurenciával szemben. Javaslom, regisztrálj be és próbáld ki minden kötelezettség nélkül, hiszen ez egy ingyenes szolgáltatás. A videokonferencia a Vávi vezérterméke. Ez az eszköz az, ami lehetővé teszi a legprofesszionálisabb kommunikációt az üzleti élet, bármilyen vállalkozás és magánszféra részére egyaránt. A kezdetekben a videokonferenciát arra tervezték, hogy megkönnyítse az üzleti együttműködést. Ez kiválóan működött a kormányzati, pénzügyi, az ingatlanágazat, az egészségügyi és a média szektorban működő üzletfeleknél. Alkalmazása nagyon sokrétű volt. A Vávi nagyon gyorsan rájött, hogy számos személyes alkalmazása is van a terméknek. Üzletfeleink egyszerre akár 30 partnerrel is kívántak azonos időben megbeszéléseket tartani. A Skype-on 30 millió ember van egyidejűleg bejelentkezve, 2 személyes beszélgetésekben. A Vávi ezt a gondolatot továbbfejlesztve eljutott 100 felhasználós 12 különböző videócsatornás beszélgetésekig. A mi megoldásunk nem csak 2 személy között kínál kommunikációt. A mi rendszerünkben egy ember egy egész csoporttal beszélgethet. 100 fő lehet jelen egy konferenciateremben, ahol egy időben 12 fő tud megjelenni, akár HD minőségű kameraképpel és tökéletesen tiszta hanggal. Még az olyan minőség és bonyolult platformok, mint a GoToMeeting és a Webex sem teszik lehetővé az ilyen fokú interaktivitást. Miért fizetnél a Webexnek $195 havonta kevesebb hasznos szolgáltatásért, amikor a Vávi ennél sokkal többet kéne $20? A mi konferencia megoldásunk nem csak egy új internetes kütyű, ez egy komplex, biztonságos kommunikációs rendszer, amely többet tud bármelyik a piacon megtalálható megoldásnál. Az internet még csak most kezdődik. Még nagyon sok mindent nem láttál a lehetőségeiből. A videokommunikáció várhatóan még 300%-nál is nagyobb növekedést produkál az elkövetkezendő 24 hónapban. Sosem volt még ilyen üzleti lehetőség az emberiség történelmében. A Vávi a legnagyobb videokommunikációs fejlesztők között van, nem elhanyagolható technológiai és humán tartalékokkal, és valószínűleg még évtizedekig uralni fogja a piacot. Az elkövetkezendő 2 évben megváltozik, ahogy a világ kommunikál, és a Vávinak jelentős része lesz ebben a változásban. Csak képzeld el, ha a Facebook mondjuk $1 adna minden egyes ismerősöd után. Csodálatos lenne. De van még jobb is. Mi lenne, ha a Facebook $1 adna neked az ismerősei után is? Nem csak egyszeri alkalommal, hanem minden hónapban, és nem csak a közvetlen környezetedben található ismerőseid után, hanem a Föld bármely pontján megtalálható személyek után is. Ez pontosan az, amit a Vávi tesz. Amit egyetlen szokványos vállalat sem tette azelőtt. Az ajánlatunk egyszerű. Nálunk van a legjobb termék, a legjobb ár, és hajlandóak vagyunk fizetni neked. Érdekel ez téged? Nem kell raktárkészletet tartani, munkásokat fölvenni, külön adót fizetni, a főnöködnek megfelelni, ott dolgozol is akkor, amikor akarsz. Az igazat megvalva, a tökéletes üzleti lehetőség a Vávi. Hol népszerűsítheted a Vávit? Az egész földkerekségen. Határok nélküli cég vagyunk. Képzeld el, hogy pénzt keresel a hét minden napján, és a jövedelmet hazaviszed a saját országodba, a családodba, a közösségedbe. A Vávi által kínált üzleti modellel a lehetőség mindenki számára nyitva áll. Nagyságrendileg jobb koncepciót kínálunk a többi hasonló üzlethez képest. 9 féle többségük napi szinten kifizetése kerülő jövedelemszerzési módot kínálunk a pénzügyi függetlenséged eléréséhez. A lehetőség adott mindenkinek, a kezdőktől, akik gyors pénzkeresési forrásra vágynak, azokig, akik a legnagyobb megtérülést várják a befektetéseikből. Abban a pillanatban, hogy az ajánlói tevékenységet során új ügyfeleket szerzel a Vávinak, a direkt értékesítési bónuszoknak köszönhetően megtérül a befektetésed. Ráadásul az általad regisztrált felhasználók ugyanígy fognak eljárni, és ennek köszönhetően a kompenzációs terv alapján rendszeres bevétel illet meg minden hónapban az általuk generált regisztrációkból is. A csapatmunkának köszönhetően nagyon rövid idő alatt felépülhet tőled kiindulva egy olyan nemzetközi üzlet, mely képes arra, hogy akkor is rendszeres passzív jövedelmeket termeljen neked, ha már te nem veszel részt aktívan a munkába.
Amennyiben üzleti tevékenységként tekintesz a Vávira, úgy ez a kalkuláció érzékelteti azt, hogy egy abszolút életszerű szisztéma alapján rövid idő alatt milyen jelentős jövedelmekre tehetsz szert. Az alábbi példa arra van alapozva, hogy mindenki az üzleti tevékenysége első 30 napjában csupán 8 új tagot csatlakoztat, ráadásul a kompenzációs terv 9 jutalék formájából csupán 4 féle bevétellel kalkulál, de ezeknek az összegeknek a többszörösét is realizálhatod, és akár sokkal rövidebb idő alatt, mint ahogyan itt kiszámításra került. Nagyon fontos, hogy nem kell vállalkozást alapítanod. Magánszemélyként is kifizetésre kerülnek a jutalékok számodra. Az első hónapban például amellett, hogy megtérült a befektetésed, még egyszer annyi plusz profitot is realizálsz. 3 hónap alatt egy folyamatosan növekvő havi bevétellel eljutsz odáig, hogy az átlag magyar jövedelem közel 10-szeresét könyvelheted el havi bevételként. Felhívnám a figyelmet, hogy ezen szisztéma alapján csupán 4 hónap befektetett munkára van szükséged ahhoz, hogy akár közel 10 millió forintnak megfelelő havi bevételt tudhass magadénak. Ha ez nem lenne elég, akkor jó hírem van. Ezeknek az összegeknek még több befektetett munkával és energiával a többszörösét is realizálható. Ezt nyújtja számodra a Vávi ajánlói program. A Vávi által kínált egyedi koncepciót kihasználva ugyanolyan emberek, mint te, a világ minden tájáról páratlan eredményeket értek el. Ezek az üzlettársak már élvezik a Vávi nyújtotta lehetőségeket és előnyöket. Ajánlói programunknak köszönhetően elérték a céljaikat. Általában az a jellemző, hogy legtöbben dollárszázakat, ezreket, hanem milliókat fizetnek, hogy saját internetes vállalatukat létrehozzák. A Vávi ezt lehetővé teszi egyszeri $195 beruházással, havi szinten $20 fenntartási költség mellett. Ha az ár-érték arányt nézzük, ez szinte hihetetlen. Az elindulás a Váviban egyszerű. Rendszereztünk mindent, ami a kezdetekhez kell. Ehhez hozzátartozik a saját iVávi weboldalad, saját háttérirodád, saját marketingrendszer, minden, amire szükséged lehet, egy csomagban megtalálod. A legjobb mindezekből, hogy a Vávi termék maga a rendszer. Csak emlékeztetőül, a Skype és a Facebook nem fizet semmit, ha ismerőseidnek, családodnak vagy üzletfeleidnek ajánlod. De hol is képzeled el magad a rendszerben? Csupán használni szeretnéd a terméket? Vagy szeretnél extra pár $100 havonta, hogy fizethesd a törlesztő részleteket, vagy eltarthasd a családod? Mi segítségedre lehetünk ebben nagyon rövid idő alatt. Esetleg szeretnél akár $1000 terjedő prémiumot havonta, hogy a számlákra vagy a gyerekek oktatására költhesd? Esetleg még többre, mondjuk $5000 lenne szükséged havonta, hogy a párodnak ne kelljen dolgoznia többet, vagy egy szebb helyre költözzetek? Vagy szeretnél azok közé tartozni, akik $10,000 fölött keresnek egy hónapban? Mindezt megteheted a Vávi kompenzációs tervével és a rendszerrel, amelyet megalkottunk. Az internet gyorsan változik, és mi lépést tartunk vele. Minden a te döntéseddel kezdődik. Miért várnál? A lehetőség, hogy üzleti előnyre tegyél szert, szintén gyorsan mozog. Tehát csatlakozz a Vávihoz most, és építs olyan örökséget, amelyről álmodsz a családodért, a közösségedért, a világért. A képlet egyszerű. Csupán annyit kell tenned, hogy regisztrálsz a Vávihoz, használod a szolgáltatásokat, megosztod az információt ismerőseiddel, és részt veszel az ingyenes online képzéseken, melyek megtanítanak technikailag és üzletileg is, hogy miként tudsz kimagasló bevételekre szert tenni, és nemzetközi szintű saját vállalkozást felépíteni. Sok sikert hozzá!